még egyszer ugyanazt elmondani. Mondjad. Eljött ez a szép nap a számodra. Először is szeretném megköszönni a munkádat. A nyugdíjas évekhez pedig nagyon sok boldogságot, erőt és egészséget kívánok neked. Így mindannyiunk nevében, sose felejts el bennünket, és tessék meg a sokat üzeneteket. A Krisztus szeretettel jó egészséget kívánunk. Egy kérésünk van, hogy minden héten 3-szor a sportpályáig ki fogsz jönni velünk kocsival. Utána meg arra fogsz jönni héten gyalog. Hogy formában maradjál. Azért. Lányok, az jó. Marika készített oda előre egy kis nyalakodni valót, úgyhogy menjetek és vegyetek. Nyalakodjatok. Itt állj közelebb, mert most menjünk. Jaj, benne vagy. Marika drágám. Boldog nyugdíjas éveket. Mindenki már személyünk, jó? Köszönöm szépen. Boldog nyugdíjas évet. Köszönöm. Erőd egészségben. Flamingódban 2 van. Gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Jó kívánést nekem. Köszönöm. Mindenket a kiszemben. Marika, meg egy a kóla. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Aztán pedig jó, jó. Nagyon meg. Jó, jövök. Köszönöm, oda menjetek nekem. Köszönöm szépen. Megpróbálok. Menjetek sütni. Jó. Köszönöm szépen. Csokoládé vagyok. Köszönöm szépen. Marika boldog. Köszönöm, Marika Facebookon beszélget. Jó. Boldog. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Nem tudom. Honnan? Jó. Köszönöm szépen. Köszönöm. Oda kell várj az ajándékot. Ez már. Abban nem tudom. Monika, nem sokat dolgoztunk együtt. De köszönöm szépen. Éveket kívánok. Menjünk vissza, menjél édes. Menjünk már. Nézd ide te!